A legkisebb nővér vagyok. És az én Moszkvám ott van, ahol szívesen beszélnek az emberek. Ahol tanár nem mond olyat, hogy belőled nem lehet. Ahol ára van a tudásnak, de megfizethető. Ahol diplomával takarítani nem megszokott, hanem meglepő. Ott van, ahol azt csinálom, amihez értek. Ahol a kötődés fűz össze, nem pedig az érdek. Ahol a gyávaság végződik, nekem ott kezdődik Moszkva. Ahol a bankok helyett a könyvtárak vannak kifosztva. Ott van Moszkva, ahol megkérdezik, és végig is hallgatják, hogy hogy vagyok. Ahol apám megdicséri a köztöm, miután jól lakott. Ahol magam elé ültet, és a gyerekkoráról mesél. Ahol nem hallgat, ha kérdezem, hanem szívesen beszél. Moszkva egy 1000 fős falu, ahol a vonatomat várom. Moszkva az a hely, ahol anyámat egyszer boldognak látom. Neked mit jelent Moszkva? Nekem életerő, szerelem, tudás. Moszkva az a csárda, ahol megfér két dudás. Moszkva a két karod köre. Hallod, anyu? Benne egyedül én állok. Moszkva egy olyan körpia, amit végre nem én állok. Nekem fejlődés. És minden téren haladás, egy szimpla nyári hétvége, nem egy túl gondolt nyaralás. Lehet sóvárogni utána. Csak nem szabad elfelejteni, hogy Moszkvát rohadtul a mi dolgunk megteremteni. Elsőre lehet nem érdekel, vagy azt mondod, hogy nehéz, de ez a mi munkánk, és nem is kevés.